Elvideóz, köcsög! Ne videózzál. Pihenő pozíciós születtem, elsimok egy kis poncsú. De nem füléspipát kell elszívni. Ne te ne. Nem dobnak le, fogd meg. Vedd fel, Easy Rider. Segrokéta. Úgy nézett ki, mint a segrokéta. Ez így jó. Relaxáljunk. Jó van, Szocsi. Á, nyakam! Au. Neki fogd meg, neha. Elviszem. Hát, hogy elvetem ült. Ne, hogy csodis. Vedd ki belőle. Rakd mellette. Rakd oda mellette. Nem váltózsák akkor. Igaz veled. Esik a fűhés! Átöröd. Megy. Kurva anyá! De a fűszűrőt, vagy a fűszűrőjön. Részre. Köszönöm, Pati, várj. Jó lesz. Jújj! Erre most be kell rántani. Öddere! Valami lerefik róla. Sivató. Meg kell sivatni, várjatok. Megsivatjuk, ezt elkötöm. Ez nem kell. Jó, már alapul a kargás. Rásd be! Berántom. Lásd a posni. Te, ez mi nagyon jó. Anya, szépen! Milyen hangja van? Ez jó! Hoppá! Ezt fölted nyomta? Ne, odébb be! Hajime! Hú, befár. Én. Most meg kell hogy beindul. Egész jó alapja van. Ja. Ne fogd be a izé felepet. Mi? Ráncsad meg. Ez indul! Még nem jó. Meg kell szivatni, hun a szivató. Összeki kötni rá a szivatót, látjál. Hun volt. Te. Bedugom oda. Nem jó. Hova kell dugni? Ligba! Hát melyikbe? Mit tudom én? Várj! Csinálom ki kezeli két Bele kell veszélyt. dugni. Bedugtam a szivatót. Ó, de jó. Forgasd meg! Kis gyűjt a szivatót. Forgasd meg! Lássuk, hogy milyen... Tessék kérem Jó. szépen. Alkó, újfajta ilyen motorglukóz. Földre indul most már!